Sziasztok! A videó során a játék hangja sokkal nagyobb lesz, mint az enyém, szóval remélem, hogy ez senkinek nem okoz majd gondot. Sziasztok! Én vagyok, és mint amint láthatjátok, már megint esti forgatásra került sor. Sajnos itt lesz valahol egy ilyen csíkszerűség a fény viszonyok miatt, mert már megint nem jól csináltam meg a fényeket. Várjál, lehet, hogy itt ezt megcsinálom így, hogy kiégesse a retinámat. Lehet, hogy így valamivel jobb, vagyis lehet jobban láttok engem valamivel. De mindegy. Na szóval a játék, amivel játszani fogunk, az a Life is Strange, mint ahogy bár régebben megígértem. Kezdjünk is bele, azonnal. Amint tudjátok, hogy milyen gépen van, nem túlzottan bír nagyobb játékokat, szóval grafikai élményben nem nagyon számítsatok nagyon nagy dolgokra. És amit még meg szeretnék említeni, hogy az egér picit laggol, egy nagyon picit, de maga a játékélmény szerintem nem egy rossz dolog. Én nekem üvölt a fülembe a játék, de viszont az actionon nem bírtam beállítani, hogy ennél hangosabb legyen, és szerintem viszonylag hall. De lényeg, hogy lehet hallani a játékot, szóval nem lesz arra például, hogy nem hallod, hogy éppen mit mond. De egyébként, akik most figyelték az elején, le van szedve hozzá egyféle magyarosítás, szóval fordítgatnom se kell. Meg hát lehet néha felolvasom nektek, hogy van odaírva, de hát tudjátok olvasni, hogy éppen miről van szó. Mint például is, hogy hol vagyok, mi történik. Szerintem ez teljesen érthető, nekem nagyon unalmas a játék. Na, úgyhogy láthatjátok, hogy egyáltalán nem laggos. De most kemény 40 FPS-sel vagyok, azt nézem. Aki nem hallott erről a játékról, azt kell tudni róla, hogy epizódonként játszódik, de mivel ez már egy valamivel régebbi játék, már mind az 5 epizód így megvan, és mostantól már tudjuk irányítani a játékot, szóval nagyon profi az egész. Mint ahogy láthatjátok, nem egy hétköznapi játékról van szó, kicsit elborult az egész, de hát tudjátok, hogy szeretek ki az ilyenekkel játszani. Egyik magaram mondtam, hogy talán, akit már láttam, már Mortát mondhat videóba, hogy játszok már vele, már nekem tetszeni fog. Meg látható láttam belőle egy pár percet videójából, szóval az eleje úgy kb. Megvan. Feladatot, hogy szeretném elképzelni, mert viszont ebből végigjátszás lesz, amit régebben szintén megemlítettem. Szerintem most lesz egy fél órás rész, ami alapján eldöntitek, hogy nektek tetszik-e vagy sem. Még az azt követő rész is szerintem fél órás lesz. És szerintem, hogyha ez így tetszik nektek, akkor utána jöhetnek az 1 órás részek, hogy ne kelljen tökölni, mert úgy hallottam, lesznek olyan részek, amik fél óra alatt lehet semmi nem történik, és nem akarok ilyen videókat kiadni. Na látjátok, hogy a grafikát eléggé le kellett vennem, mivel nem teljesen dízel a képem. Na, de mindegy. Hú, most 1 órára kipofáztam magam. Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition? Majd néha próbálok így az angol verzióra koncentrálni, hogy így. Na. Weird. Diane Arbus. There you go, Tudunk Victoria. itt kattingatni Why most már. Arbus? Na. Because of her images of hopeless faces. Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? I can hear the class laughing at me now. Remélem hallotok. You feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children. I do love my analog camera. I should take a quick picture now. Keep that to yourself. Seriously though, I could frame I any one of haven't you kept in a up with dark my journal as much as I should. capture you in a moment of desperation. Jó, hát akkor nézzük meg ezt. And any one of you could do I that can't to me. believe I still have this pencil case. I should upgrade to the 21st century. Too obvious? But I like it old school. What if Arbus chose to capture people at the height Na, mit of tudok their még beauty or csinálni? innocence? She had a brilliant eye. So, she could have taken another approach. I have to admit, I'm not. If anybody else looked at this, what would they think? Jaj. Aha. Akkor ez nem egy kis oldal. Mi a pics ez? Aha. Most akik így eddig szereplők? Meg ez akkor itt egy szintér, SMS, apu, 2 anyu. Perre. Fú, de sok A big ismerős. fan of her work. Nagyon kemény I vagy. prefer. I should take a picture to prove I'm still here.
Me too. Plus, it's perfect for my Sure, okay, portfolio. He captured the essence of post-war beat Azt America. mondta, hogy csinálnia And there was kéne. honesty about the economic conditions of the era. Fotográfiát. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was not the Tiszta menő ez first a to use bácsi, images nem for tudom, hogy selfie gondoljátok. Ahogy most expression. mind vagyunk, irodalom órán, vagy Sorry. történet? Nem tudom, I ez couldn't valami resist. dráma The lehet. point remains that the Fasz, ugye. portraiture has Na, amit nem always been a figyeltem, vital még eddig aspect of mondott, art and ilyen photography képekkel for as kapcsolatos lehet média? long as it's been around. Egy ilyen dolgokkal. Now, Miről Max, beszél? since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first Honnan indul az self-portraits? önarckép műfaja? Hát legyünk hülyék, hát még jó, hogy. You're asking me? Ez nem. Let me think. You either know this or not, Max. Is there anybody here who Van itt knows their valaki, stuff? aki el- Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, Jaj, de okos vagy, a bazd process that meg. gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the Ezért kell retro tanulni, zone. gyerekek. Sad face. Very A good, kurva Victoria. anyádat. The Daguerrean process köcsög. brought out Nem tudom fine detail in megverni, people's nincs olyan faces, opció. making them Na, extremely mindegy. popular from the 1800s onward. The first American Segíts fel, daguerreotype kislány, mit self-portrait kéne was done by csinálni? Robert Jaj, Cornelius. egy táska. You can find out all My little about him camera bag is in battered the but still textbook kicking. or even online. Na, hála jó ide, And kicsöngettem. guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Melissa, get it Remélem, jól together. látok. Taylor, don't hide. Nem. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Mit mondod? Nem figyeltem. Tényleg. Aj, kiderül. Ó, de zsír. Tudunk menni. Füzet. Victoria doesn't waste a second kissing ass. You're submitting your photo for the competition. Everybody in class is turning in a photo, so Hát egy you see fotó. the dilemma? I know, Mr. Jefferson. I just worked so hard on the shot, and I'm Ez sure egy you know what fotó. it's Mi like ez? to be consumed by your work. Nem I baj, just toltunk really egy think fotót. Everyday Heroes is Ó, an a important segnyaló cultural ribanc. event, and I want to represent Blackwell Academy. Ki vagy, You cica? have just by participating. Számítógép, mit tudunk vele csinálni? No matter who wins. Használjuk. Looks like somebody was already working on Tudjuk this. valaki már Cool. dolgozott ezzel. Zsír! Nagyon faszál. Beszéljünk ezzel a kislánnyal, ezen a szimpik. Hi, Kate. I also want everybody Oh. to know that this Hi, photographic Max. world is not for everybody. I had my moment in the camera eye. Everybody should have that chance. I only want to share whatever gifts I have. Csendes vagy. You seem quiet today. Just thinking too much. I hear that. Atarján, mit kérdez? Want to go grab a cup of tea and bitch about life? Thanks, but not Vagy egy today. jó házi pálinka. I have to go over homework. No worries. Let's hang later. Sure. Most vagy tényleg gondolkodik, vagy csak le akar rázni minket, ami valószínűbb. Hát zavarjuk csak meg ezt a kis beszélgetést. Húzzál a picsába. Én szeretnék vele beszélni. Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. I didn't have any time. Way too much homework. Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is yours, blah, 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 right? But you do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it. Now, all you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur. Te kis köcsög. De köcsög. Nem tudom, olyan flagma dumája van. Pedig szimpi volt ez a csávó eddig. Na, mit tud ez a tévé? Nézzük meg. Man, he even has the best plasma HDTV for a class monitor. Can't wait to watch some more documentaries on this bad boy. You didn't tell me how cute I looked yet. Na nézzük, mi történik itt éppen, gyerekek. Welcome to the real world. Ja, Then I might send you a special picture. azt a kurva.
Jaj, figyeljetek, itt mindenféle emberfajt megtalálunk. I need a serious timeout in the bathroom. Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser. Ilyen, bénán. Ó, azt szeretem ezt a készítőtők, nem a Tomb Raider-t csinálják? De szerintem igen. Hallgassunk valami jó kis zenét. Jó, ez tetszik így. De zsír. Jó lesz ez. Remélem nem védett zene. Próbálom túlordítani. Nem szabad védett zenének lennie. Nem, mert még kiszűri a YouTube, az meg. Nem jó, nem szeretem az ilyet. Remélem nem lesznek benne védett zenék, akkor rászokok. Nézzük meg a passzív. Dana, Justin. Jó, ez gyanúsan védett zene. Mi a picsa? Hol a WC? Valaki mondja meg nekem, hol a WC? Akkor nem itt. Hol a mosdó? Húgyozhatnékon van. Nem is jó felette, ja, de... Jaj, ott van! Nem bírok a testemmel, gyerekek. Jó, senki nem láthatja a szenvedésemet, csak én. Rendben. Mi fog történni itt? Emlékszem, hogy itt valami fog történni. Gyerekek, készüljünk fel a megpróbáltatásokra. Mi ez? Now who would bother to write that crap? Pazarolja ilyenekre az idejét. Komolyan mondom, használjuk ezt a szart. Szerintem rábasztunk, hogy 3 kiló hajlakot arra a hajra, az meg sem mozdul be. Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Fuck it. Csori? Az egy pillangó. When a door closes, a window opens. Or something like Vagy that. valami ilyesmi. Tetszik a csajnak a stílusa, vagy Hey nem girl, tudom. you don't get a photo op like this every day. Ó, pillangó. Tuti le kell fotózni. Még jó, hogy? Ne. De mi ez a jó kis fotó? Masina. Sexy boy. Ez női mosdó. It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to 3. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. So what do you want? I hope you check the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now. Leave them out of this, bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down! Ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! No! Azt a kurva! Ímore! Ilyenkor azért nem beszélek, mert én is olvasom itt a dolgokat. Whoa. Hoppá. What the fuck? How? Jaj, can tudom! that be? I was in the Tudom, hol vagyunk bathroom. most. He shot that poor girl. I held up my hand, and then I was back here. As he likely was.
These pieces of time can frame us in I already heard this lecture. Na gyerekek, elkezdődött ez az idő visszatekerősdi. from color. És most ott vagyunk, ahol az előbb úgymond kezdődött az egész. And if Victoria's Ahol a phone rémálunk rings, véget ért. this is real. Now, can you give me an example of a Man, I photographer cannot believe this. Pont captured ugyanott the human vagyunk. condition in black and white? Okay, if I'm crazy, I might as well go all the way. Tuti beszélünk el sehol. Can I actually reverse time? Go, Victoria. Na, Why Arbus? te vagy jobb. Because of her images of hopeless faces. Azt Because of her images of hopeless faces. menj már. Akkor, várjál már, azt úgy vissza tudjuk csinálni. Na? I did it. Figyelsz! I actually did it. Of a photographer who perfectly I'm a captured the human human time condition in machine. black and white. Időutazó vagyok, gyerekek. Időutazó. Max, don't freak out. Not yet. Diane Arbus. There you go, Azt a Victoria. kurva, de jó Why vagy. Keep it Arbus? together, Max. Because of her images of hopeless faces. You feel like Sure, totally Vicky, haunted by the eyes of those sad When I took my mothers. selfie, Jefferson asked me a question. Ja, ja, ja. If he does again, I'll know this is for real. Kids call a selfie. A dumb word for a wonderful Azt a kurva. photographic tradition. Hú, gyerekek, tetszik ez a játék. De eddig még emlékszem, hogy láttam a videót, de most így, hogy én játszok vele, most már itt még jobban tetszik. Akkor úgy ennyire nem? Your So generation I can go Már back igen. in time. for selfie expression. What if that girl isn't dead yet? Menj az idő. Can I save her? Portraiture has always Ja, been most a arról vital beszél a aspect csajsz, of hogy meg art tudjuk and menteni. photography. Hát még jó, I need hogy? to go to the bathroom quickly Hogy a and büdös check it out. picsába ne? Now, Hogy, gyerünk. Max, since you've captured our interest and clearly kussoljál want to join már. the conversation, can you please tell us the name of the process that A gave space birth meg ne to nyomjam, the már first lehet ugrani. self-portraits? Rosszul vagyok. I'm sorry. I feel sick. No. May I be excused? Nice try, Max. But A you're kurva not gonna get anyádat. away that easy. We can talk more Hadd after menjek class. már ki. Na, gyerünk Is ki, there szard már, anybody menj who kifele, knows ott áll rajta. Jefferson wants to keep me after class. Haladjál már, And I need faj time ezt a to save that internőt, meg girl. már leütöm, faj, A come on. process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Idegesít. Now you're totally stuck in the retro zone. Ha, kurva vicces vagy. Very good, Victoria. What Ha. if I rewind again and give him the az right azt jelenti, answer? hogy valami hasznosat tanultál, Faces, amit lehet, making hogy them fel tudsz extremely használni. popular from the 1800s onward. Ha The visszateker, first American to guarantee tekerjünk csak vissza. Tekerd, izombó. Mi ez? Ja, ilyenkor teljesen vissza kéne tekerni. Vágesz. Értem. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave Jó, birth to zsír, the kezdem first érteni a játékot, hogy... self-portraits? Akkor... Mi ez? The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830. Vágom. Somebody has been reading as well as posing. Nice work, Max. The Daguerrean process made portraiture hugely popular, mainly because it gave the subjects clear defined features. You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters. Max is so far way ahead of everyone. And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Max, you are not crazy. You are not Itt dreaming. az idő, hogy hétköznapi hős It's legyél. time to be an everyday hero. Haladj, izombó-e? Izombó? Yes, Victoria, you still... I see you, Max Caulfield. Don't even think about leaving here until we talk about your entry. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. Ezen. Nem próbálom. I'm not avoiding, just Biding time, waiting for the elusive right moment. exactly. Pontosan. Max, don't wait too túl long. sokáig. John de Lennon még once said egy that picsára life verés is what lesz. happens while Nem you're akarsz busy senki making feljönni, other remélem. plans. Hoppá, itt nyitva van a szekrény, most Go on vettem now. észre.
Don't let me stop you. Nem mindegy, benéztetek ide is. Nyomd meg a control gombot, hogy vissza tekerj az utolsó döntésedig. Aha. Yes. Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. John Lennon azt mondta. I'm on top of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. All the right answers. Azt a Good. kurva. Make sure you finish Ez working on jó it by jönne today. matek órán. Ez nagyon I jó have faith in jönne. you. Nem lenne rossz. Na, mehetek? Megyek. Izomból. Sziasztok. Nyisd ki ezt a szárt. És remélem nem I have szólal enough az time to get to the bathroom. Please, please. I can't tell anybody. They'll think I'm crazy. És relézelek hülyének. Fuss. Fuss se izomból. Ott van. I hate that science class with those nerds. What's that got to do with anything? Gyerünk befele. Okay, Max, retrace every step. Gyerünk oda. I washed my face. I shredded my photo. Then the butterfly flew in. And I took a photo. Ennek szerintetek van valami köze a butterfly effekthez? Szóval most csak Leave úgy. them out of this, bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? Ott What egy are you gomb! doing? Come on, put Ezt that thing megnyomjuk a down. Tell me picsába. what to do. Wowzer, it's happening. I need a hammer to break it open. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even Otto, miss your punk ass, would they? Vedd el! That gun away from me, psycho! Holy shit, I A can't kurva let this életbe! happen. If I can reverse time again, I can help her. Miss your punk ass, would they? Get that gun Kurva away from anyádat! me, You're going to get hurt. Oh, Mit csinálsz? Ez hülye bazd meg. don't ever tell me what to do. I'm so sick of people Kapcsold trying már to be azt a control me. szart! Ezt az előbb way. én basztam el! Don't ever touch me again! Ez előbb nem freak! volt nálam. Nem lehetne véletlenül Shitty day. begyorsítani itt a dolgokat? Mindegy, de vissza That tudom did not tekerni. happen. This cannot be real. De I megtörtént just saw a szívem. girl get shot and then saved her. Gyerünk a picsába. What the Jaj, az fuck is ézel going on? nagyon le leszünk Do baszva. not freak Messages. out. Hey, do you hear that fire alarm? That means you should be outside. I had to use the bathroom. Girls always use that excuse. Excuse for what? For whatever you're up to, your face is covered in guilt. The alarm tripped me out. Then trip on out of here, Missy. Or are you hiding something? Huh? Thank you, Mr. Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone, and please turn off that alarm since that's your job. Rendben. Ez rossz fiú, másik jó fiú. Ha szeret minket. Nagyon jó. Nem, már beszélgetünk vele egy picikét, csak hogy mégiscsak olyan. Na. Beszéljünk vele. You look a little stressed out. Nagyon zavarnak tűnik. Are you okay? Hol van? I'm just a little worried about my future. You're sweating pinballs. Is that all you're thinking about? You can always be upfront with me, Max. Or have you done something wrong? Is that it? Well, Max, talk to me. Fenyo... De hát mondom, később szarba leszek. I just got sick in class. Female trouble. Except you're wandering around like a zombie. And do you think that's the first time a student has used Tuti that line on elbasztam me? most. It's the truth. I felt dizzy in Mr. Jefferson's Just class. tell me what you're hiding. You can trust me. There's nothing to hide. I got sick. It happens, you know. There's that teen toot again. You know, I've heard enough. Don't think I don't know what goes on around here.
You've only been here for 3 weeks and you're already causing conflict. I don't think your parents will approve when they find out. Now get outside with the class. Jó fej vagy. Please. No, he does not buy that Azt at jelenti, all. hogy a válaszod. I may have just flushed my scholarship down the Visszatoltak az toilet. időt, hogy máshogy dönts. Yes, I could rewind and actually tell him the truth. Nem. A legért gomb, menj ki a kapuhoz. Nem hiába írta most ő ezt a dolgot. Na. Rendben gyerekek, szerintem ennyi lett volna ez az első rész. Ha tetszett nektek, akkor kérlek titeket, hogy dobjatok egy lájkot, meg ilyenek, és szeretnétek ezt az egészet folytatni. Én Szabi voltam, sziasztok! Jack it up.